Kezdeném, köszöntök mindenkit. Diszmer Zsuzsa vagyok a Digitális Pedagógiai Módszertani Központból, és a mai nap a digitális témahetet támogató webináriumokat Vanya Lukács Imola és Koltai Eszter fogják tartani, Digitális Múzeumpedagógia Mobidikben, Mobil Digitális Iskola címmel. Most is ugye, mint szokás szerint, videófelvétel készül az előadásról, ami majd a YouTube csatornán megtekinthető. Az előadás közben oldalt van chat lehetőség, hogyha bárki kérdéssel fordul az előadókhoz, szívesen válaszolnak azokra. És igazolást lehet a webináriumról kérni, a végén majd megosztom a linket, hogy hol lehet ezt megtenni. Úgyhogy én jó előadást kívánok, és át is adnám a szót. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen, szép jó estét kívánunk mindenkinek. Engedjék meg, hogy azzal kezdjem, hogy kollégáimat, kis csapatomat bemutassam. Pici a hely, de próbáljuk magunkat összehúzni. Horáth Nikoletta és Vanya Lukács Imola jobb kezeim, és ennek a programnak a kidolgozásában nagyon jelentős szerepet játszottak. Ők fogják önöket a chat falon várni és kérdéseikre válaszolni. Olá Máté szigorú tekintettel tőlem arra, pedig műszaki hátterünk és szakemberünk. Úgyhogy így vagyunk mi itt, köszönöm szépen. Az én nevem Koltai Eszter, én fogom a mai webináriumot tartani. Kérem, hogy folyamatosan jelezzék, hogyha a hanggal, képpel vagy bármivel kapcsolatban kérdésük, észrevételük van. Itt vagyunk és készen állunk, úgyhogy csapjunk is bele. Nos, digitális múzeum pedagógia a Mobidikben, vagyis a mobil digitális iskolában. Egy nagyon különleges helyzetben vagyunk most, ugyanis az Emberi Erőforrások Minisztériumának, Kultúráért Felelős Államtitkárságának közgyűjtemi főosztályának koordinálásával a Mobidikben most először került kidolgozásra egy különleges óra, múzeumpedagógia, de digitális pedagógiai módszerekkel átitatva. Erről fogunk tehát ma este beszélgetni, példákat fogok bemutatni, olyan felületeket, oldalakat, applikációkat, amiket a mindennapi pedagógiába, bármilyen tantárgyba könnyen, egyszerűen be tudnak építeni. Mielőtt ebbe belecsapunk, engedjék meg, hogy egy pár szóba a programunkat, a Mobidikket bemutassam. El is kalauzolnám önöket a honlapunkra. Mi is az a Mobidik? A Mobidik mobil digitális iskola tulajdonképpen egy utazó high-tech irodakonténer, egy átalakított irodakonténer, egy okos osztály, amiben 15 gyerek fér be, és itt tudnak tanulni, de hát mit is tudnak tanulni? Mi egy utazó pedagógus csapat vagyunk, 2017 évelején indultunk útjának, és feladatul azt tűztük ki, hogy a digitális oktatási stratégiának legfontosabb elemeit bemutatjuk iskolákban pedagógusok és diákok számára. Ebben a tanteremben, amelyet bárhol el tudunk helyezni, le tudunk pakolni, különböző dolgokat tanítunk. A célunk az volt, hogy ez egy high-tech módon berendezett tanterem legyen, azaz mindent meg lehessen találni, ami ma digitális oktatásban elérhető és használható. Így ez egy nagyon okosan, nagyon precízen, alaposan és sűrűn felszerelt okos osztály, amilyen nyilván mindenki álma, de célunk, hogy mi olyan módszertanokat, olyan segítő szoftvercsomagokat mutassunk be ingyenesen elérhető felületeket, amelyeket a pedagógusok akár kevesebb eszköz segítségével is, de be tudnak építeni a tantárgyaikba. A mi kis Mobidikünkben csoportfoglalkozásra és frontális oktatásra egyaránt van lehetőség. Helytakarékosan kellett szűken gazdálkodni a térrel, hiszen hát ez egy legkisebb méretű utaztatható konténer. Van egy hatalmas érintőképernyős kijelzőnk, tableteink, notebookjaink, és hát persze számtalan program, ami fut ezeken az eszközökön. A mobil digitális iskolában, tehát mi pedagógusok vagyunk, akik alapvetően tananyagok kidolgozásával foglalkozunk, méghozzá tananyagokat digitális pedagógiai módszertanok nyelvével átitatva próbáljuk ezeket bemutatni. Segítenek persze még egyéb eszközök, így Lego robotika, 3D nyomtató, Vidoo, Bebot robotok, és sok minden egyéb érdekesség is van nálunk, amelyek a programozás alapjait és a legújabb korszerű technikákat hivatottak bemutatni, de hát természetesen bőven nem csak informatikával foglalkozunk. Megpróbáltunk átfogalmazni meglévő tananyagokat is, matematika, biológia óránk van, de nagy hangsúlyt fektettünk arra, hiszen hát egy bemutató terem, egy alkotó műhely vagyunk mi, hogy olyan órákat állítsunk össze,
amit inkább tanrenden kívüli izgalmas érdekességek. És ezek kapcsán, ezek révén átitatva ezeket különböző programokkal próbáljuk a tanárok figyelmét felhívni arra, hogy egy kis kutatással ezek könnyen elérhetőek és az órákba beépíthetőek. Így, hogy a digitális témahét előtt állunk, aktuális, hogy ezeket most megnézegessük. Pénzügy, nemrég ment le a pénzügyi témahét. Egy hatalmas nagy pénzügyi anyagunk van, amivel most már közel 4 éve utazzuk az országot és mutatjuk be a programjainkat. Fenntarthatósággal is foglalkozunk, és hát itt az újdonságunk, a múzeumpedagógia. Egy kutatás is zajlott ebben a Mobidik első utunk során, az év első felében. 6000 diákot kérdeztünk meg az eszköz használatról, és hát bizony-bizony mindenki kezében ott van a telefon, a tablet, a számítógép, ez már nem újdonság. Az viszont meglepő eredmény volt, hogy a gyerekek több mint 90%-a bizony a tanulásban nem használja ezeket az eszközöket. Találkoztunk számtalan több száz pedagógussal, és hát nehéz átállni gondolkodásilag, nehéz egy kicsit ezt az új szemléletet beépíteni a mindennapi óráinkba, bizony, hogy mennyi mindent tudunk a netán találni, ami a tanulást segítheti a gyerekek számára is. Ez tehát a Mobidit. Az év második felében számtalan konferencián találkozhattak velünk, most pedig várunk további utunkra, reméljük, hogy az év második felében ősszel új útra tudunk indulni, iskolákba látogatunk el, itt tudnak minket majd megtalálni. Most pedig térjünk rá mai óránk anyagára, múzeumpedagógia. Múzeumban mindenki járt már, múzeumokat mindenki látogat, az osztálykirándulások kedvelt célpontja. Sok-sok érdekesség van ott, meg persze sok-sok poros minden, amiről rengeteg hosszú leírás van, inkább csak átrohanni szoktuk. Pedig mennyi olyan izgalmas dolog van, amit a tantárgyainkba, akár még egy testnevelés órába is be tudunk építeni. És hogy ezeket hogyan lehet digitális nyelven megfogalmazni, hát erre próbálunk ma szemelvényeket mutatni önöknek. A közgyűjteményi digitalizálási stratégiát elfogadták idén évelején, amely nem kevesebb feladatot tűzött ki céljául, mint hogy nagyon jó minőségű kulturális szolgáltatásokat biztosítson mindenki számára, ingyenesen elérhetővé téve. A közgyűjtemények olyan hiteles adattartalmak, autentikus források kívánnak lenni, melyeket a tananyagba, a tananyagunk színesítésére be tudunk az óráinkba építeni. Olyan felületeket, adattárhelyeket, gyűjteményeket szeretnénk létrehozni, amelyek komplex módon fogalmaznak meg egy-egy kérdést, ha valamire célzottan rákeresünk, akkor a közgyűjtemény legszélesebb skáláján mindenféle formában elérhessük az információt. A múzeumok hatalmas adatbázisokkal rendelkeznek, jó része digitalizált is, de leginkább ezt múzeumpedagógusok, kutatók érhetik el. A cél az, hogy a közgyűjtemények bekerüljenek a köznevelésbe, a tantárgyainkba, ne csak a 26. oldalon lapozd fel, kisfiam, ezt és ezt a híres festményt, hanem ennek háttéranyagait, akár audiovizuális tartalmakkal színesítve további fotókat, további jó minőségű hiteles képeket, szobrokat, festményeket elérhessünk. Ez tehát a cél, hogy a köznevelésbe bekerüljenek a közgyűjtemények. De mik is ezek a közgyűjtemények? Levéltáraink, könyvtáraink, múzeumaink és az egyéb audiovizuális archívumaink össztudománya, ez a közgyűjtemény. Minden, amit a sok-sok-sok év alatt felhalmozódott kulturális örökségünk, közkincsünk. Nem kevesebb feladatot tűztünk ki célul, mint hogy a diákok mindennapi tanulmányai során a kulturális örökségek használatát, keresetét, ismeretét készségszinten elsajátítsák. Tudjuk, mind pedagógusok, mind diákok, hogy hol lehet ezekre rákeresni, nem csak a Google-be beütjük, hanem biztos forrásokból jó minőségű, megfelelő mennyiségű információhoz juthassunk hozzá. Így született meg ez a közös óránk, mert hogy a Mobidik tananyagfejlesztő csapata és a Magyar Kereskedelmi és Vendéglátóipari Múzeum remek múzeum pedagógusai összefogtak, és választottunk egy olyan témát, ami nem tanrendi, de mégis izgalmas, és minden nap találkozunk vele. Hát ez nem más, mint a reklám.
Így született meg a Tudatos Reklámfogyasztás óránk, amelyet átítattunk digitális programokkal, lefordítottuk a digitális pedagógiai módszertanok nyelvére. A célunk, hogy megmutassuk ezt az új interdisziplináris szemléletet, ami azt jelenti, hogy a legszélsőségesebb tudományokat megpróbáltuk összegyúrni és egy izgalmas órává alakítani. Szeretnénk tehát, hogyha ezek a közgyűjteményi tartalmak digitalizálva bekerülnének, akár csak egy-egy szemelvény, akár csak egy-egy játék, egy rövid kis program, egy pár perc erejéig, akár egy testnevelés órába, vagy egy matematika órába. Nos, csapjunk is bele, ugyanis mi összeállítottunk egy komplett tanórát, természetesen ezt nem fogjuk végignézni, de szemmelvényeket szeretnénk ebből mutatni. Így tehát most át kell lépnem egy másik felületre, ez pedig a Classflow. A Mobidik mobil digitális iskolában sokféle szoftvercsomaggal, applikációval dolgozunk, és dolgozunk többféle úgynevezett osztálymenedzsment rendszerrel. Az osztálymenedzsment rendszer azt jelenti, hogy a gyerekek a tabletjeikkel összekötődnek egy tanári felülettel, a tanár egy adott program segítségével különböző feladattípusokat irányítottan, akár csoportoknak vagy egyénileg ki tud osztani. A tudatos reklámfogyasztás óránkat a Classflow rendszerébe állítottuk össze, amely egy online felületen működő, bármilyen eszközről elindítható, futtatható web alapú felület, egy osztálymenedzsment rendszer, amely saját magán belül is különböző feladattípusokat tud, de beleintegrálható akár kisfilm vagy más tankockán összeállított szoftvercsomag. A böngészőből tudjuk a Classflow rendszerét elérni, így a gyerekek akár a saját telefonjaikkal is fel tudnak csatlakozni a tanár számítógépről indított Classflow órába. Most az én kollégáimat meg fogom kérni, hogy lépjenek be ebbe az órába. Azt látják önök az én kijelzőmön, hogy már benn vagyok az én tanári felületemen, és az első feladatot már vetítem is a többieknek. Itt pedig láthatjuk, hogy hányan csatlakoztak. Most meg is nézzük a csatlakozott tanulókat. Már kettőt nem, mégsem. Egy picit várunk, hogy ők be tudjanak lépni. És lássuk, hogy hogy vagyunk. Itt van az egyik kolléganőm, már bent van. És te vagy a másik, mobil állnéven, értem. És Máté is benn van, szóval mindenki benn van, és én is belépek, hogy meg tudjam önöknek mutatni. Az osztálykód az QQQ9, ezt fönt lehetett látni, és én is be fogok ide lépni, Mobi Eszter névem, hogy meg tudjam önöknek párhuzamosan mutatni azt a felületet is, amit a diák lát, és azt is, amit a tanár. Nos. A tudatos reklámfogyasztás óra első feladataként a reklám és a hirdetés közti különbséget kívánom szemléltetni. Talán mindenkinek ismerős Jean-Claude Van Damme híres jelenete, ahol spárgázik két hatalmas kamion között. Ez egy kamion, egy automárka reklámja volt, a másik oldalon pedig egy rövid szöveges kis hirdetésecske van. Most egy kicsit le is lőttem a poént, a kérdés az, hogy vajon melyik a hirdetés és melyik a reklám. Kiküldöm ezt a feladatot a diákjaimnak, és megkérem őket, hogy szavazzák meg, szerintük melyik a reklám. Ez tehát a kérdés, A vagy B. Itt láthatom, hogy ki mire válaszolt, de ki is kapcsolhatom a nevek megjelenését, és akkor látom, hogy hárman az A-ra szavaztak, bizony. A reklám egy érzetet ad, míg a hirdetés egy konkrét információtartalommal bír. Ezeket a hirdetéseket közgyűjteményi tartalmakból kerestük le, és a reklámokat is filmarchívumokból kerestük vissza, így született meg ez a két kép. Lezárom ezt a feladatot, és hogy megbeszéltük ezt, már is tovább tudok lépni. Mi tehát a reklám és a hirdetés közti különbség? Most nézzünk meg egy reklámot együtt. A kérdés pedig az lesz, hogy vajon mit reklámozhat ez? Hát be kell valljam, ez az én gyerekkorom is. Kedves kis dallamok, sokat idéző, múltat idéző, feladvány, de hát a mostani gyerekeknek ez kérdés lehet. Kiküldtem a kérdéscsomagot, meg is jelent a diák felületen. Szerinted mit reklámozhat a következő videórészlet?
állatkertet, jégkrémet vagy cipőt. Kíváncsi lennék, hogy a gyerekek mit válaszolnak. Esetleg, ha önöknek van kedvük beírni, nyugodtan közbe írják meg nekem, hogy egyáltalában emlékeznek erre a reklámra, vagy ha nem, akkor vajon mire tippelnek? Leo az oroszlán mit reklámozhat? Nos, én itt tippelek egyet. Be is küldöm, mint diák. Visszalépek a tanári felületemre, ahol látom, hogy mindenki szavazott. Egész pontosan beküldte a válaszait, és azt is látom, hogy egy tanulóm elrontotta a választ, tehát nem tudhatta szegény, hogy mit reklámoz, biztos még nagyon fiatal. Nézzük, hogy ő mit válaszolt. Azt mondja, nem, rosszra kattintottam, hiszen ez a jó megoldás. Ja igen, mert itt látom, hogy ő a B-t válaszolta. Egy pillanat, még egyszer tanuló. Igen, a helyes válasz a B lett volna, és ő az A-t válaszolta, itt láthatom, így van. Itt tehát le is tudom ellenőrizni rögtön, akár névvel vagy név nélkül, hogy ki az, aki helyesen válaszolt, a diákok hány százaléka. Személyre szabottan meg tudom nézni, hogy ki mit rontott esetleg el, meg tudom vele beszélni. Hello Leo-ról most tovább lépünk, ezt a feladatot lezárom. És a következő feladatban, bocsánat, Hello Leo-val kapcsolatban hadd mondjam el, hogy a filmarchívumtól kaptuk kölcsön ezt a részletet, mi vágtuk már ki a kis reklámfilmból a megfelelő kis idézetet, így tehát a Hello Leo-t el tudtuk érni, nem kellett bogarászni, hanem tökéletes minőségben a filmarchívumtól megkaptuk. Természetesen a filmarchívum arra is alkalmas, hiszen egy ilyen feladatot is csináltunk a rendes nagy tanóránkban, hogy összehasonlítsuk mondjuk egy adott terméknek a régi megjelenítését és a mai napi mostani idők reklámjait. Na de ugorjunk tovább. Amit most már láthatunk, az szintén a Kereskedelmi és Vendéglátóipari Múzeum gyűjteményéből, közgyűjteményéből szedett plakátok. Hát nem korunkbeli plakátok ezek, régi időket idéz, 70-es, 80-as évek, de talán a név mindenkinek ismerős lehet. A feladat az, hogy karikázzuk be a képeken, hogy vajon melyik a logó. Megbeszéltük a reklámot, megbeszéltük a hirdetést, de mi az, hogy logó? Egy kreatív feladatot küldök most ki a diákjaimnak, át is lépek a diák felületre, hogy lássuk, mi ez. Megjelentek a plakátok. A kreatív feladat azt jelenti, hogy én a tollal ráírhatok erre a felületre. Ugye az volt a kérdés, karikázzátok be azokat, amik szerintetek ezeken a plakátokon a logók. Most én is elvégzem ezt a feladatot, mint diák. Elküldöm az eredményemet, most visszalépek a tanári felületre, és látom, hogy már meg is érkezett a diákjaim tippjei. Nos, nézzük, itt van például Niki kolléganőm, kinagyítom, tökéletes, helyes megoldással, mindegyik képen megtalálta, mi az, hogy logó. Ugye a logó nem más, mint egy nagyon sokatmondó, tömörített, grafikai megjelenítése az információnak. Általában a cégek ragaszkodnak a logóikhoz. Most mindannyian tudunk olyat mondani, akár csak itt az aranypók, amit a képen látunk, ami sok-sok 10-20 éve ugyanúgy néz ki. A logó az a céget jellemző, legfixebb, legsokat mondó, vagy talán nem sokat mondó, de az érzetet, a cég nevet hozzá kapcsoló pici kis szimbólumrendszer. Ez tehát a logó. A gyerekekkel meg tudtuk ezt is beszélni, a közgyűjteményből vett plakátokon keresztül. Látjuk, hogy mindenki beküldte szépen a megoldását, Máté és Ányi gyönyörűen karikázta a megoldásokat. Nagyon jó. Ha csak veszünk mondjuk egy médiaórát, ami a legkézenfekvőbb ennél a témánál, rögtön rá is térhetünk arra, hogy hogyan kell egy logónak kinéznie, hogyan kell egy plakátnak kinéznie. Össze tudjuk hasonlítani, hogy az idők során hogyan változott régen a megjelenítés és ma a megjelenítés. Egy érdekes adattal hadd szolgáljak, egy kutatás szerint naponta több mint 4000 reklám ér minket. Hiszen hát reklámnak minősül bármi, érzetet kapunk akár egy
autóban, ahogy haladunk egy mellettünk elsohanó plakátról, vagy bármerre sétálunk a falon egy felfestett szóról, egy logóról, a villamoson, ahogy utazunk, millió-millió olyan érzet, információ, üzenet ér minket a mindennapjaink során, amivel találkozunk, amik reklámként hatnak ránk. Fontos tehát, hogy a gyerekek ezeket megfelelőképpen tudatosan kezeljék, ismerjék és felismerjék ezeket. Így tehát a következő feladat, amit kitaláltunk, bocsánat, még nem, még előtte van egy másik feladatunk. Ugyanis szeretnék önöknek egy olyan rendszert is mutatni, ami szintén a logókkal egy kis játék, de egy ingyenesen elérhető felületen készült. Ez pedig nem más, mint a Learning Apps felületen készült tankocka. A learningapps.org felületet, gondolom, hogy önök között sokan ismerhetik már, röviden elmondom, hogy itt előre megírt tankockákat, azaz típus feladatokat találhatunk, van puzzle, van időrendbehelyezés, van szókereső, van keresztrejtvény, ahol tulajdonképpen a Learning Apps abban segít nekem, egy tanári felületen, hogy nekem már nem kell ezeket a feladatokat megszerkesztenem, csak tartalommal megtöltenem. Ezeket a közgyűjteményi tartalmakat csodálatosan be lehet emelni, akár egy ilyen tankockába is. Képként behívtam most erre a felületre, amit itt láthatnak, ez egy Learning Apps-es időrendes feladat, időrendbe helyezős feladat, és a diákoknak az a feladatuk, hogy helyezd ezeket, ugye itt a megfelelő kis kék pöckökben, a megfelelő időrendbe ezeket a logókat, reklámokat. Ez tulajdonképpen azt próbálja bemutatni ez a feladat, hogy a Mirelitnek az idők során hogyan változott a képi megjelenése. Most megpróbálom szándékosan rontani, mert a Learning Gaps-ben az a legnagyobb csoda, hogy önjavító, itt a kis kék pipával kipipálom, és látjuk, hogy hát én rosszul csináltam, így a gyerek önmagának ki tudja javítani. Át is cserélem, tökéletes megoldást megtaláltam. Ugye milyen érdekes, ha megnézzük, akár csak a képi megjelenítése 1945-ben, ilyen kis menyecske kinézete volt ennek a kis eszkimócskának, még azért a 2000-es évekre egy egészen letisztult színvilágot és formát kapott. Ez is hogy változik, érdekes megnézni a színességét, a szövegmennyiségét. Érdekes látvány lehet ez is, akár egy diák számára is. Nos, tehát a Learning Apps-ben, vagy bármilyen más ingyen elérhető tananyag készítő felületben ugyanúgy lehet ezeket a tartalmakat ügyesen variálni és behívni. Na és akkor most térjünk át az előbb elhagyott logó szerkesztő kis következő feladatunkra. Mi mindig próbálunk olyan applikációkat keresni, amik nagyon könnyen használhatóak és letölthetőek bármilyen eszközre. Amikor a tudatos reklámfogyasztás óránkat próbáltuk összeállítani, akkor kerestünk valamilyen olyan kreatív applikációt, ami a gyerekeket saját maguk készteti arra, hogy gondolják végig, hogy vajon mitől hat jól egy reklám. Persze kell egy klassz szlogen, meg kellenek nagyon látványos elemek, de kell egy jó logó. Na hát így akadtunk rá a Logo Maker nevű programra, amit felvettünk videóra, hogy még egyszerűbben tudjam önöknek bemutatni. Egy másodperc, át kell ide húzzam, és még egyszer elindítom az elejéről. És még egyszer elindítom, bocsánat, hogy lássuk, így van, tehát ott volt a kis jele. Ez a Play Store-ban megtalálható applikáció, teljesen ingyenesen legyítható. Azt a feladatot adtuk a kolléganőmnek itt délelőtt, hogy a fővárosi cipőbolt logóját alakítsa át méghozzá élelmiszerbolt hirdetésé. A Logo Maker applikációba be tudta ezt a képet hívni, lehet nagyítani, hátteret állítani, különböző eleve bent lévő formákat behívni, forgatni, szöveget írni rá, tehát teljesen a gyerek fantáziájára van bízva, hogy ezt hogyan alakítja át, hogy hogyan formálja. Mindeközben persze meg lehet beszélni azt, hogy mi a legfontosabb, hogy ne legyen túl zsúfolt,
hogy a szöveg könnyen, jól érthető legyen, akár egy jól megjegyezhető szlogen, mindannyiunk fel tudunk ilyet sorolni, édesebb az élet, férfiasan tökéletes, merj bátor lenni, stb. Stb. Ezeket minden nap halljuk a reklámokból. Hát a gyerekek is ennek a programnak a segítségével, akár azt is megtanulhatják, azt is szemléltethetjük, hogy akár egy-egy ilyen szlogen, légy merész, ez bármire ráhúzható. Ez lehet egy étel, lehet egy valamilyen autó, vagy bármilyen más reklám. Ezek jó szlogenek, jó mondatok, rövid, könnyen megjegyezhető, egy klassz képpel, egy megfelelő érzettel a tökéletes reklámot meg is alkottuk. De természetesen nem csak az alkotás szempontjából fontos ez, hanem az is fontos, hogy tudjuk, hogy ezek mi ránk hogyan hatnak. A közvélemények segítségével pontosan ezt tudjuk bemutatni, hogy az idők során hogyan változtak, ezt is be tudjuk mutatni, hogy az idők során hogyan változtak a módszerek, a pszichológiája, a képi megjelenítése egy-egy reklámnak, hogy hasonl ránk. Egy érdekes pillanat volt itt közben a videóban, hiszen a Logomaker is, mint bármilyen más általában ingyen letölthető applikáció, reklámokat jelenít meg, mi mást a szoftver használata közben. Fontos a gyerekek figyelmét felhívni, hogy ezekre ne kattintsanak, zárják be, mielőtt bármire böknek, jól meg kell nézni, hogy mire mondok igent, mire mondom, hogy letölthető. Ez elindult közben előről, pedig itt a végén meg akartam mutatni, hogy én most itt egy picit belepörgetek, hogy a végén a kész képet pedig el tudjuk menteni, így a gyerekek alkotásait össze tudjuk hasonlítani. Nos, ez volt a Logomaker program, de természetesen bármilyen erre alkalmas kreatív programmal behívva plakátot, vagy egy régi logót kicsit fel lehet újítani, modernizálni, és végigbeszélni a lehetőségeket. A közgyűjteményi tartalmaknak számtalan-számtalan felhasználása van. Gyakorlatilag kimeríthetetlen forrást biztosítanak az oktatásba. Mi a nyáron egy kincskereső feladatsorozatot állítottunk össze. A gyerekekkel, tabletek révén, a gyerekeknek különböző érdekes feladatokat tűztünk ki papíron, tableteket adtunk a kezükbe, és azt mondtuk, hogy keressétek meg a minden feladat mögött elrejtett kulcsszót. Ennek az egyik állomását szeretném most önöknek bemutatni. A kérdés az volt, hogyan hívjuk németül a kismarosi Schwab muzeális gyűjteményben található vadászkürtöt. Szinte biztos vagyok benne, hogy itt a hallgatóság közül is egyikünk sem járt a kismarosi Schwab muzeális gyűjteményben, pedig lehet, hogy van benne olyan érdekesség, amit szívesen átlapozgatnék, megnézegetnék. A közgyűjtemények pont ezt segítik, hogyha térben távol vagyok, vagy akár időhiányom van, meg tudok találni olyan tartalmakat, közel kerülhet hozzám ingyen olyan tartalom, olyan lehetőség, amit amúgy akár nehezen tudni elérni. Sokszor azt sem tudjuk, hogy mit, hol keressünk. Pontosan ez a mi célunk felhívni erre a figyelmet, hogy vannak olyan digitárak, olyan gyűjtemények, ahova a múzeumok digitalizálva tartalmaikat kiváló minőségben és tökéletes, precíz leírásokkal feltölthetik. Nos, a Kismaros és Schwab muzeális gyűjtemény is a múzeum digitárba tölti fel a tartalmait, ahogy együttműködő partnerünk, a Kereskedelmi és Vendéglátóipari Múzeum tárháza is itt, a múzeum digitárban található meg. Többféle ilyen gyűjtemény létezik. A múzeum digitárba nagyon sok múzeum csatlakozott és tette fel a tartalmaikat. Itt most ezt meg is szeretném önöknek mutatni. És hát több, mint 4000 múzeumi tartalom található, nem csak Magyarországon, hanem európai múzeumok tartalmait is itt meg lehet találni. Nos, én itt meg fogom keresni ezt a bizonyos kismarosi Schwab muzeális gyűjteményt, ide ráklikkelek, és rögtön látok egy rövid kis leírást is a múzeumról, és ha ennek az aljára görgetek, akkor látom, hogy mennyi műtárgy és egyéb információ fel van töltve tőlük. Én most itt a tárgyak részletes keresésére megyek, és ide a keresőbe beírom azt, hogy kürt, hiszen a feladatom az volt, hogy találjam meg a német nevét ennek a vadászkürtnek.
Már is nyomom a keresésgombot, és itt is van. Látok tökéletes minőségű fotókat, és látok egy nagyon precíz, pontos, részletes leírást. Tökéletes példa a múzeum digitál arra, hogy a közgyűjtemények digitalizálása milyen fontos, hogy házhoz közel hozza hozzánk mindazt a kulturális tartalmat, amivel rendelkezünk, és ami végtelen számú, és fontosnak tartjuk, hogy ezeket tökéletesen, hiteles forrásokból, jó minőségben elérve rendelkezésre bocsáthassuk, azaz mi pedagógusok rákeresve erre a legszélesebb körben tájékozódhassunk adott témában az elérhető közgyűjteményekről, tartalmakról, és ezeket felhasználhassuk az óráink során. Nos, ennyit szerettünk volna önöknek elmondani, de mielőtt tovább megyünk, mert van még egy meglepetésünk, szeretném megkérdezni, hogy van-e esetleg kérdés hangzott-e? Kérdés hangzott, amire válaszoltunk, és van-e esetleg olyan kérdés, amire... Például egy kérdés, igen. Az óráinkkal igen. A válaszom igen, az applikációk elérhetőek. Közben a kollégáim azt hiszem, hogy be is tették a chatfalba. Listánk így nincsen egyelőre, tervezzük természetesen. A Mobidik oldalán fent lesznek majd különböző jó tanácsok. Egyelőre most azt tudom mondani, a ClassFlow rendszere elérhető, ez nem egy ingyenes osztálymenedzsment rendszer, de elérhető, áron van, és nagyon könnyen kezelhető. Pontosan ezért szerettem volna önöknek bemutatni olyan szoftvercsomagokat, amik viszont ingyen elérhetők, ilyen a Learning Apps is, és hát természetesen a közgyűjtemények teljesen ingyenesen elérhetőek és lehívhatóak. Ide visszalépek a fő oldalra, és hát nem csak a Múzeum Digitál, hanem sok más digitális gyűjtemény, csomag, gyűjtemény felület létezik. Ezeket szeretnénk mi is majd egy csokorba szedni, és természetesen majd az önök rendelkezésére bocsátani, és információkat erről adni. Most abban, ahogy kezdtem is az előadásomat, érdekes és izgalmas helyzetben vagyunk, hogy tulajdonképpen ez egy pilot óra, ami azt jelenti, hogy teljesen először történt ez meg, hogy múzeumpedagógiai és digitális pedagógiai módszerek találkoztak. Az utunk legelején vagyunk, és örülünk, hogy önök elkísérnek minket ebben, és részesei ennek a pillanatnak. Reméljük, hogy ez messzire szárnyal majd, és szeretnénk sok-sok nem csak reklámmal kapcsolatos, hanem minden egyéb órát is majd összeállítani, és természetesen ezeket a tanórákat, tanrendeket és órarendeket a rendelkezésükre bocsátani. Van-e még kérdés esetleg? Most így hirtelen nincs, úgyhogy egy kicsit búcsúzóul játszunk. Méghozzá a Kahoot felületére szeretnénk önöket meghívni, amit úgy gondolom, hogy szintén sokan ismerhetnek, hiszen a Kahoot egy nagyon jó pofa játék, egy tulajdonképpen legyen ön is milliómos alapú, én közben egy kicsit húztam a képből, egy legyen ön is milliómos rendszerű játék, ami azt jelenti, hogy egy kérdés hangzik el, vagyis egy kérdés látható a kivetítőnkön, és négy válasz lehetőséget adtunk meg. Most meg szeretném önöket kérni, hogy telefonjaikkal, vagy tabletjeikkel, vagy bármilyen más eszközzel, csak ne azzal, amin engem néznek, lépjenek fel a kahoot.it oldalra, amit most be is teszünk a chatfalra, kahoot.it. Ezen az oldalon tudnak feljelentkezni a játékra. Mindannyian be fognak lépni ebbe a játékba, amit én fogok itt vetíteni önöknek középen. Itt lesznek a kérdések, ezen a középső felületen, ahol most engem néznek. És itt lesz a négy válasz is. Kis csavar van ebben a Kahoot játékban, ugyanis önök a saját készülékükön nem a négy választ fogják látni, hanem csak négy színt. Mert hogy ezek a válaszok egy-egy színmezőbe fognak majd csücsülni, és az a csavar, hogy a megfelelő színre kell majd ügyesen és minél gyorsabban kattintani. Most az elhangzottakkal kapcsolatban természetesen múzeumos témában szeretnénk kérdéseket feltenni, de azért igyekeztünk egy kis humort is csempészni. Úgyhogy már is mutatom a kódot, mert hogy a kahoot.it felületen először egy kódot kell majd beütniük.
Ez a kód pedig mindjárt le is generálódik. Itt is van, jó hosszú, betesszük ezt is mindjárt a chatfalba. A kód beírása után, ami 62793340, ezek után pedig egy becenevet kell megadniuk, ez lehet bármi, Erika már itt van velünk. Lehet bármi ez a becenév, lehet egy szám, lehet a kávét kérek, lehet bármi, a saját nevük, vagy akár egy kis mosolygó fej. Szóval minél többen jelentkezzenek be, 6 rövid kérdést állítottunk össze. Itt van velünk Niki, Csilla, Tap, Imola, Nik, Zsana, jó, sokan vagyunk, még egy icipicit várunk. A kód még egyszer 62793340, utána be kell írni egy becenevet. A kérdés itt lesz középen látható, a 4 választ olvasni is fogom, és a készülékükön, amivel bejelentkeztek hozzánk, ott pedig majd csak a megfelelő színre kell minél gyorsabban kattintani. Nos, 9-en bátran bejelentkeztek. Hát akkor nézzük, hogy jól figyeltek el a múzeum pedagógia órán. Csupa nehéz kérdéssel készültünk. Lehet? Még egy picit, igen, várunk egy másodpercet. Hát, ha még van valaki, aki szeretne belépni. És már is indítjuk a játékot. Fodor István is megjött. Na hát, csak megérte várni egy kicsit. Akkor ezzel meg vagyunk. Nos, valaki kiesett. Ajjaj. Aki kiesett, lépjen be újra. Na hát, reméljük, hogy mindenhol stabil a net, mert hogy igazából ez bármilyen távolságban tud működni. Én azt mondom, hogy csapjunk bele. Belecsapunk. Aki itt van, nézzük a kérdést. 7 kérdés, bocsánat, becsaptam önöket, de azért, mert van egy bónusz vicces kérdésünk. Nos, minek a rövidítése a Moby Dick? Hát ezzel kezdődött az előadás, és egy kicsit lehet puskázni itt a hátam mögött. Mondjuk bizony dinnye kellene, mobilizált biztonsági őrök dinamikus köre, mókás bizottság díjkiosztó kuratóriuma, vagy a mobil digitális iskola. Mindenki gyorsan pöttyintsen a helyes válaszra. 7-en válaszoltak, 2-en még nem bögtek. Gyorsan tessék bökni, bökni, vagy klikkelni. Így van, mobil digitális iskola helyes válasz. Nézzük, ki volt Néki a leggyorsabb. Ilona csak egy nagyon kevéssel maradt le. Ugye nem csak a gyorsaság, és nem csak a pontosság, hanem a gyorsaság is számít ebben a játékban. Nézzük a 2-es kérdésünket. Mi nem a közgyűjtemény része? Már csak 15 másodpercünk van válaszolni. Melyik nem a közgyűjtemény része? A mackógyűjtemény Harsányban, a filmarchívum, a levéltár, vagy a könyvtár anyagai? Na hát nézzük, 8-an már válaszoltak is. Nem túl könnyű volt a kérdés. Így van a mackógyűjtemény Harsányban, hiszen az egy magángyűjtemény. A magángyűjtemények nem a közgyűjtemény részei. Viszont ezeken az általam korábban említett digitális gyűjtő felületeken bizony a magángyűjtők is, hogyha felregisztrálnak és lehetővé teszik, akkor az ő gyűjteményeik is elérhetővé válnak. Így van, nézzük, hogy Erika átvette a vezetést, hajrá! Ilona még mindig stabilan a második, nem sokkal van lemaradva. Nézzük a 3. kérdést. Melyik szolgál hiteles forrásként? A Wikipédián lekeresett információ, a Google-ben megtalált válaszok, a Múzeum Digitál, vagy a gyakori kérdések.hu oldalról biztosan precíz információt fogok kapni. Mindenki eltalálta a Múzeum Digitál, amit itt is bemutattam, és mint említettem, nem az egyetlen ilyen gyűjtemény. Bocsánat, a gyakori kérdéseket én is néha meglátogatom, ahogy ketten ezt teszik, de azért ott inkább vicces dolgok szoktak lenni. Nos, nézzük, Erika stabilan vezet, Ilona pedig még mindig a második. Látjuk viszont, hogy Csilla már 3-szor egymás után helyesen válaszol, csak egy kicsit gyorsabban kell válaszolni. Nézzük a következő kérdést. Bocsánat. Melyik mondat illik egy csoki reklámhoz? Mert gyengéd lenni, mert megérdemlem, nyissa boldogságra, vagy az édenkert íze. Melyiket tudjuk elképzelni egy csoki reklámhoz? 7-en válaszoltak már.
Bevallom, kicsit becsapós a kérdés, hiszen mindenkinek igaza van. A gyerekeknek pont ezt próbáljuk megmutatni, hogy ezek a mondatok mennyire hatnak ránk, pedig hát akár lehetne egy dezodor reklám is, nem feltétlen mindegyikre rá lehet húzni. Ezek a jó szlogenek, ahogy amit el tudunk hinni, azonosulni tudunk vele, kapcsolódik a reklámhoz valamilyen klassz érzet, amit magamba el tudok képzelni, és már is kedvelem azt a terméket. Erika az első helyen. Szinte bárhol találkozhatunk reklámmal? Így hangzik a kérdésünk. Na nézzük, csak ha akarunk, youtubereknél soha, igen, vagy a WC-ben azért nem. Mi számít reklámnak? Ugye említettem, hogy napi 4000 ilyen impulzus ér minket, és valóban bárhol találkozhatunk reklámmal. Így van, mindenki helyesen válaszolt. Erika stabilan vezet. A reklámok vajon hazudnak? Ez az utolsó előtti kérdésünk. Még szép, vagy a csoki reklám soha? Nem igaz, nem hazudnak a reklámok, vagy csak a többség hazudik? Na hát nézzük a válaszokat. Heten már nyomtak. Így van, nem igaz. A reklámok nem hazudnak. Lehet, hogy egy kicsit presszúrálnak, egy kicsit befolyásolnak, de nem a hazugságot mondják, való igaz, a csoki finom, és való igaz, hogy megérdemlem. Na hát nézzük tovább. Ilona átvette a vezetést, így van, Zsuzsa pedig a második helyre. Erika lecsúszott. Erika, már csak egy kérdés van, tessék belehúzni. Nos, az utolsó kérdésünk. Hogyan töltik az estjük további részét? Ez a kérdésünk. Erre ennem kell hol a hűtő? Bekapcsolom a tévét reklámokért, visszanézem a webináriumot, vagy pedig azonnal alvás, mert 3:48-kor bizony már nem sok agyam van egy nehéz nap után. Na hát nézzük, kíváncsi vagyok, ki mire tippel. Nem árulok el nagy titkot, nincs jó válasz. Na kíváncsi vagyok, mert ennem kell. Én is erre szavaztam volna. Hát, ha találok egy kicsokit a mélyét. Nagyon jó, azonnal alvás, az se rossz program. Na hát nézzük, ki volt a leggyorsabb. Zsuzsa, innen is gratulálunk sok szeretettel. Zsuzsi az első helyen, Zsana a második, Csilla a harmadik. Aki esetleg nem ismeri a Kahoot felületét, elmondom, hogyha mondjuk ez egy témazáró előtt vetem be ezt a kis játékot, amire a gyerekek a telefonjaikkal ugyanúgy fel tudnak csatlakozni, akkor az eredményeket ki tudom egy Excel táblába hívni, le is tudom magamnak menteni, meg tudom nézni, hogy melyik diákon, melyik kérdésnél bizonytalanodott el, sőt, az is egy fontos információ lehet, hogy ki az, aki a biztos választ a leggyorsabban adta, hiszen neki nyilván biztos tudása van. Gratulálunk tehát Zsuzsina! Most én innen erről a felületről kilépek, és engedjék meg, hogy röviden összefoglaljam, hogy mi mindennel találkoztunk ma, és közben szeretném a figyelmet is megköszönni, hogy velünk töltötték az időt. Nos, a mai napon próbáltunk bemutatni egy újdonságot, méghozzá azt, hogy múzeumpedagógiai témákat digitális pedagógiai módszertani alapokra helyeztünk. És mindezt tettük a közgyűjteményi digitalizálási stratégia keretén belül, azzal a céllal, hogy bemutassuk önöknek, hogy a közgyűjtemények hogyan felhasználhatóak, hogyan lehet ezeket elérni, egyszerű, ismert, meglévő applikációkon keresztül, hogyan tudom ezeket a tanóráinkba beépíteni. Hiszen érdekes lehet egy testnevelés óra keretében egy olimpiáról szóló múzeumi gyűjtemény, érdekes lehet egy matematika óra keretében, mondjuk a pénzről, a pénz történelméről egy pár megfelelő kép, egy jó gondolat, egy klassz plakát, egy jó reklám. Például nagyon érdekes a bankok reklámjának a változása. Érdekes lehet természetesen egy történelem órában, hogyha több képet meg tudok mutatni a gyerekeknek, mint amennyi a tankönyvekben szerepel. Használják tehát ezeket a felületeket, keressék, és keressenek minket is. Köszönjük szépen a figyelmet, reméljük, hogy tovahasítunk, és reméljük, hogy még találkoznak sok-sok általunk összerakott, és reméljük, hogy mi is találkozunk sok-sok önök által összerakott tananyaggal, amelyek a múzeumpedagógusokat és a pedagógusokat összehozzák egy kicsit közelebb. Mi nagyon élveztük ezt a munkát, ezúton szeretném megköszönni még egyszer a Kereskedelmi és Vendéglátóipari Múzeumpedagógus csapatának az együttműködést, reméljük, hogy folytatjuk tovább. Erről a kis webináriumról a YouTube-on pedig meg fogják találni a felvételt egy pár napon belül, amelyet majd kollégáim
feltesznek. Köszönjük szépen, nagyon szép estét kívánok mindenkinek, ha bármilyen kérdésük, észrevételük van, írjanak nekünk infokukac.mobidik.hu, a mobidik.hu oldalon megtalálnak minket, keressenek, mert mi útnak fogunk indulni, és reméljük, hogy találkozunk nem sokára. Szép estét kívánok a Hát csapatom mi is nevében. köszönjük szépen ezt az érdekes és hasznos, használható alkalmazásokat bemutató előadást, és egy kicsit talán a közgyűjteményeket is sikerült közelebb hozni az oktatáshoz, és a végén még egy jót játszhattunk is, úgyhogy nagyon szépen köszönjük. Küldtem a linket, küldöm még egyszer, aki igazolást szeretne kérni, és mindenkinek szép estét kívánunk. Köszönjük szépen!